Sziasztok, Molyok Kinga vagyok, és most pedig egy bukó a videó következik. Ezt most tőlem szokatlan módon csak át fogunk futni rajta, hiszen van nagyon sok olyan kötet vagy könyv benne, amit nem is saját része, hanem ajándékba szánok. És kezdjünk is gyorsan bele, nem szeretném rabolni az időtöket, de azért mindig sikerül. Az első ilyen, amit vásároltam, azt azért még hozzáteszem, hogy egy picit annyiból volt rossz a dolog, hogy elkezdődött ez a nagy online raktárvásár, és már reggel 6 órakor láttam, hogy már valaki már bevásárolt, így este 6-7 óra között, hiába a napközben próbáltam tenni a kosárba, ezért mikor már vásároltam volna, megijedt, hogy a raktárkészlet megváltozott, és egy csomó kötetet már nem tudtam beszerezni sajnos, de így is nagyon sok könyvvel gazdagodtam, nagyon jó áron. Az első, amit mutatok nektek, az a Repcsiknek egy ilyen fürdős könyve. Ez természetesen ajándékban lesz, de ezt nem hagyhattam ki, mert 200 forintért árulták, és amúgy 1800 forint egy ilyen, és májusban érkezik a legújabb családtag, úgyhogy neki szállom ajándékba. Ez tök jó. Én szerintem nagyon jó vásárt csináltam 200 forintért. Illetve volt még két problémám, és hát ugye az egyik volt jogos, mint utólag kiderült. Nem csak magamnak rendeltem, hanem kolléganők is rendeltek, és egybe kértük meg ugye a posta költség miatt, mert ők nem szoktak annyi könyvet rendelni, mint én. És szegény egy rejtőkönyvet szeretett volna, és helyette egy teljesen más kötetet kapott meg, ami szintén egy magyar szerzőnek a kötete, és tök ugyanaz volt a címe. De felhívtam őket, mondták, hogy küldjem el, és tehát tök rendesek voltak. A másik az, mint kiderült, ez várható, hogy raktárvásár van, és sajnos hibás kötetek is lehetnek közbe, vagy közte, hát én ezzel nem voltam tisztában, de most ezt is tudom, és el tudom fogadni. Ez pedig nem más, mint az Arielnél. Itt, ha látjátok, itt van rajta valami, illetve a hátoldalán, de a többi könyv és kötet gyönyörű szép, úgyhogy tényleg jó, és a beltartalomnál már nem látszik. Gyönyörű szépek az illusztrációk is, hogy egyet mutassak. Szerintem gyönyörű szép, úgyhogy mesekönyv is lesz egy pár. Ariel és a nagyra nőtt csecsemő az egyik ilyen, ugye ezek a Disney könyvek, Aranyhaj, barátra lel. Én szerintem jó vásárt csináltam, nekem ezek tetszenek. Hamupipőke valaha volt legszebb alkotásai. Huha, lassan meg kell tanulni beszélni is. Oláv karácsonyi kalandjai, én imádom ezt a kis hóemberecskét. Nagyon cuki. Akkor vettem egy olyat, ami szintén Disney, de ilyen képes kalauz, én még ezzel nem találkoztam, nem tudtam elképzelni, milyen lehet. Ez a Dino tesónak a képes kalauza, és mutatok is nektek, hogy esetleg, ha ti is hasonló cipőbe járnátok, és nem tudjátok, hogy mi akar ez lenni, és vegyük meg, vagy ne vegyük meg, igen, gondolkoztok, még ha jó árba is van. Ezt körülbelül így képzeljétek el, hogy van két lap, és akkor például itt van, hogy igaz, hamis, vagy mutassak a végéről is egyet, ami nem ilyen igaz, hamisos volt. Na, pedig az előbb oda raktam direkt az ujjamat hozzá, na majd ezt még megmutatom. Hát most úgyse fogom megtalálni, ne? Szokott én velem ilyen előfordulni. Jó, hát most pont nem. De azért még mutatok egy rajzot belőle, tehát én szerintem ezzel sem csináltam rossz vását. Aztán a Kolibri kiadótól vásároltam még pár mesés könyvet, vagy lapozót. Ez pedig az első, az Ungár Annának a Tapirkáik az első zében. Ez annyira cuki, ez biztos, hogy meg fogom tartani. Én imádom meséket is. És mikor végiglapoztam, nagyokat nevettem, még a férjemnek is mondtam, hogy nem is tudtam, hogy ő is szerepel a kötetben. Az én kis majmócám. Már imádom. Mind a két fiút, férjemet és fiamat is. Illetve még a Kicsi Gesztenye Klub, az első karácsony, szintén kolibris kiadás, de nézzétek már, ez is olyan kis cuki. Én nekem tetszik. Úgyhogy ezekre a mesekönyvekkel gazdagodtam, és akkor nézzük a többit. Próbáltam kiadó szerint csoportosítani nektek, és van olyan, akitől egyet-egyet, van, akitől többet is választottam. Az első az Brittany C. Sherry-től a Szív ritmusa, ez egy sorozat kezdő kötete. Ez pedig az
Insomnia kiadónál jelent meg, amit amúgy észre se vettem, mert ha belelapoztam, az volt írva, hogy Libri könyvkiadó 2019, csak itt láttam egy ilyen ibetűt, hogy nem löbetű van rajta, hanem ibetű, és akkor néztem, hogy hát ez az Insomnia, hát gondolom valamelyik leány vállalat, vagy ilyen cége, ahogy szokták mondani. Hát ez tulajdonképpen ugye, ahogy látjuk is, a zene központi szerepet fog játszani a történetben. Van egy fiú és egy lány, a fiú egy visszahúzódó zenész, a lány egy inkább extrovertált típusú nő, és tulajdonképpen a lány elmegy valahova, gondolom, hogy próbálja élni az életét teljesen máshogy, és aztán nagyon sok év múlva újra összekerülnek, és a srác tudja, hogy na, most már nem engedheti el őt, úgyhogy ez egy ilyen romantikus történet lesz. Én nagyon szeretem az ilyeneket is, úgyhogy nagyon várom. Aztán egy parkkönyvkiadós könyv is a kezem ügyébe került, Catherine Penko, a Krokodilok sárga szeme. Ennek nagyon tetszik a borítója amúgy, én szerintem tök jó, nagyon jók a színek, tényleg nagyon tetszik, és azért, amit ír is, hogy Josephine Cortéznek, vagy Corté, tulajdonképpen a férje lelép Afrikába a szeretőjével, és ott krokodil farmat nyitnak, gondolom innen van a krokodil, és ő egyedül marad otthon a két gyermekével, és van még egy nővére, aki meg a házasságában tulajdonképpen jól megvannak, tehát nem a kapcsolattal van probléma, de unatkozik, nem tud csinálni mit napközben, és ír egy könyvet, és megkéri Josephine-t, hogy ő megírja, de a Josephine neve alatt fusson már ki ez a történet. Bele is megy, de nem is gondolják, hogy kirobbanó siker lesz, és akkor gondolom innen kezdődnek majd a történetnek a olyan pontjai, amik már nem lesznek olyan hú, de mulatságosak, feltételezem, hogy hát a pénz mindig nagy jó, tehát majd gondolom, hogy fog jönni a férfi és kérni a saját jussát. Hát, ami ilyenkor szokott lenni. Aztán, amiből még egy, tehát kiadótól, akitől egy könyvet rendeltem, az a Helikon volt, Emmanuel Pirottól, Ma még élünk. Hát ez már nem lesz egy ilyen vidám olvasás, ugye sok időm nem volt, mert már így is féltem, hogy mit fogok tudni megvenni, mit nem, úgyhogy hirtelen csak belenéztem, és ugye itt is megláttam, hogy normandiai partosztállás 1944, de nem feltétlen magáról a háborúról szól, hanem itt René van benne, egy picit puskázok is, egy 7 éves zsidó kislány, tulajdonképpen valahogy megmenekül az egyik család, valahogy elrejti, de aztán a hamarosan ide-oda hullámzó frontvonal közelében fekvő amerikai katonák által elfoglalt Paquet tanyára kerül, de rövid ideig érezheti magát biztonságban, mert búvóhelyét rövidesen megszállják az előre törő németek, mégpedig a retteget Adolf Hitler SS páncélos hadosztály katonáinak egyik egysége, amely a keleti fronton már nagy gyakorlatot szerzett a civilek és zsidók legyilkolásában. Úgyhogy szegény kislánynak nem lehetett egyszerű az élete, biztos nem lesz egyszerű olvasni sem. Ezek kemény történetek, ezekre mindenképpen lelkileg fel kell készülni. A védőporító amúgy nekem tetszik, jól megadja a hangulatot, az alatta lévő is majdnem ugyanaz, csak nem olyan színekkel dolgozik. De ezek ilyen nagyon szívet megviselős történetek tudnak lenni. Rendeltem egy a jelenkortól három kötetet, az egyik pedig Mohácsi Balázstól a Hungária út hazafelé, ez egy pici verses kötet lesz. Próbálok egy icipicit nyitni a versek felé is, ez nem tudom még, hogy meddig marad meg nálam, ugye már többet, mert kettőt vagy hármat láthattatok nálam, ami ilyen verses kötet volt. Hármat, hogy teljesen pontosak legyek. Ugye az egyik az tavaly egy klasszikus volt, az idén, bár lehet a másik is tavaly volt, ez egy ilyen piros borítós kötet, aztán a Librinak a 150-es nagyobb listáján is rajta van, a 10-esbe aztán már nem került bele, illetve nemrég egy másik magyar író vagy költő verses kötetével, és akkor úgy gondoltam, hogy egy még az idén beleférhet, aztán majd meglátjuk. Mindig fenntartásaim vannak, mert én a régi nagyokat szerettem, ugye Arany, Petőfi, Radnóti, József Attila, Tóth Árpád, de nekem nagy kedvencem ugye Ady Endre.
Úgyhogy majd kíváncsi leszek rá. De már nagyon keveset olvasok verseket. A következő az Pap Sándor Zsigmondtól a Gyűlölet címmel, szintén ugye jelenkor kiadó, ami egy picit megvezetett ezzel a csíkossal, mert azt hittem, hogy ilyen hasonló gyermek-ifjúsági kötet lehet, de hát ugye egyből jött a felismerés, mikor a fülszövegnek egy részét elolvastam, ami nem itt hátul van, mert ez szinte nem mond el semmit, és nem is szeretném felolvasni, mert az utolsó mondat az elég csúnyácska. De az a lényeg, hogy tulajdonképpen a családi múltról, Lobonc Mártonról, aki Budapesten élő építészmérnök, de Erdélyből származik, hogyha én jól értettem ezt a szöveget, és az 1970-es, 80-as évek romániai diktatúrájából tulajdonképpen tört ki, és hogy a gyűlölet végig megy a családon, és ki lehet ebből szabadulni, vagy sem. Ez sem látszik egy olyan könnyű történetnek, és folytatjuk is a sort a jelenkor, úgy látom, hogy most vagy csak én vásároltam tőlük ilyeneket, vagy ilyenekkel foglalkozik. Richard Flanagan Egy tenyér, ha tapsol című kötete, hát ez sem egy olyan borító már önmagában, ami az ember figyelmét úgy keltené fel, hogy ez biztos egy romantikus történet lesz, és nem is az. Hátul csak annyi van, hogy tehát nincsenek óriások, nincs varázslat, nincs boldog befejezés. Itt tulajdonképpen Tasmánia földjéig jutunk el, én nekem ez keltette fel a figyelmemet, mert Tasmánia fele még nem nagyon kalandoztam, és tulajdonképpen Bojan Bulóról és a családjáról van szó, akik a második világháború után, vagy második világháborúból és a menekült táborból menekül a feleségével, és a 3 éves kislányukkal, Szonyával. Igen ám, de a feleség elhalálozik, és akkor együtt maradnak a kislányjal, aki szintén elmegy az apjától, és visszatér 35 év után, és hát nem lesz továbbra sem túl sok jó dolguk, hanem itt is valami ilyen családi tragédia szerű fog bekövetkezni, ha jól értettem, úgyhogy ez sem lesz könnyű olvasmány. A következő, ami még vár ránk, az a Kolibri kiadóval kezdjük, hiszen menjünk megint a nehézre, egy kicsit a könnyebbekre. Ugye a Kolibri kiadót én úgy vettem észre, hogy ifjúsági köteteket árul, és én nagyon szerettem az ifjúsági köteteket, úgyhogy őtőlük is rendeltem. Az egyik az Lakatos István, a Majdnem halálos halálsugár, Emma és Tesla kötete. Ez egy képes regény, tehát ez nem képregény, ez egy képes regény. Körülbelül ilyenek a én a beltartalma. Maga a történet nekem nem hangzik rosszul. Itt azt mondja, hogy itt még nincsen mobil, és veszedelmes, kardfogú csigák lesnek az áldozatra. Hát én itt már feküdtem, jó? Ezt a kardfogú csigát, ezt mindenképpen nekem olvasni kell. Illetve ugye Emma lesz az egyik főszereplő, ugye Nikola Teslának a találmányairól fogunk még olvasni, vagy olvashatunk belőle, és még lesz egy hisztis tudós, most nem tudom, hogy ez ő lesz-e a Nikolás Tesla, vagy Nikola Tesla, vagy pedig egy másikkal, és egy idegesítő okos tojással, hát feltételezem, hogy akkor ők hárman, de olyan viccesnek tűnik egyenlőre a történet. A következő Alex Shearer-től a Felhővadászok. Ezt fel is olvasom nektek, ami a fülszövegben van, mert csupán csak ennyit tudunk meg itt is a történetről, nem többet. Christian világában szinte alig van víz, nincsenek sem óceánok, sem kontinensek, csak a sok ezer levegőben levegő sziget. Utazni és világot látni csak a legbátrabbak mernek, ők a felhővadászok. Itt még megnéztem belül, hogy mi van írva, de tulajdonképpen annyi a lényeg, hogy a felhőket azért vadászták, mert abban van a víz, és így jutnak hozzá. Itt a hátoldalán még találkozunk az íróval, aki a skócia északi részén született, tehát egy skót íróról. Belül a kötet az így néz ki, én nekem tetszik a borítója ennek a kötetnek, és a kéket amúgy is szeretem. Úgyhogy mindenképpen kíváncsi leszek erre a történetre is, a borító nagyon figyelemfelkeltő tud lenni. Nekem tetszik. A következő Jack
Csebet és Kori Merit illusztrációval, ez a Pop Tropika, a térkép titka. Ezt azt írják, hogy Jeff Kinney, az Egyropi naplója írójának az ajánlása van rajta, és hát én ezt a fiamnak tegnap odaadtam, és ki is olvasta, nem volt olyan hú de nehéz, ez egy ilyen képregényre gondoljatok. Itt azt nézem, hogy itt nincs is életkori ajánlás, de azért van, ahol több szöveg is van, de nagyon, nagyon jó kis, tényleg tök jó ilyen rajzok, képregények van, tehát ez a képregény, ez tök jó, nekem tetszik, és ki is olvastam, mondom, tehát tényleg jó. Tulajdonképpen itt arról szól, hogy Olivier, Mia és George vagy Jorge, nem tudom, egy hőlégballon baleset után ismeretlen szigeten kötnek ki, ahol dühös vikingek élnek, és akkor lesz majd egy térkép, ahol a hazautat keresik, és mindenhol veszély van, és akkor amin én még azt keresem, amit vigyorogtam egyet nagyon, hogy ugye kérdés, hogy meg tudnak-e szökni a vérszomjas vikingektől, megtalálják-e a hazafelé vezető utat, és akkor ami a legfontosabb, a legeslegfontosabb, kiderül-e vajon, hol van a legközelebbi pizzéria? Hát ez, mondom, ez biztos aranyos, úgyhogy ezt is fogom várni. Én szeretem ezeket is. A következő egy magyar szerzőtől jön, Dunajcsik Mátyástól, a Szemüveges Szirén, Gilice Gergő rajzaival. Ez 10 pluszos korosztálynak ajánlják. Itt is elmondom, mert ez se hosszú fülszöveg, hogy Atlanta egy apró világvégi sziget világító tornyában él, mikor nem Kamillával, a falubeli tanítónővel beszélget rádión, vagy az apja jazzlemezeit hallgatja, általában a tenger végtelen horizontját kémleli. Egy napon azonban különös vendég érkezik Szeles Szirtre, aki olyan kalandba keveri Atlantát, ami még a kislány híres tengeri szősei is megirigyelnék. Dunajcsik Mátyás ifjúsági regényének hősei titokzatos madarak, világjáró kísértetek és szerelmes bálnavadászok, a Szemüveges Szirént a szerző Izlandon töltött évei ihlették. És akkor mutatom így egy kicsit, hát hogyha világosabb. Megmondom őszintén, én a hajós témában annyira nem vagyok otthon, és akkor még azt, hogy ilyen kis, ilyen a belső része, de ez a Szemüveges Szirén történet, ez úgy felkeltette az érdeklődésemet, úgyhogy nagyon kíváncsian várom, illetve azért még mutatnék, mert ugye itt mondtam, hogy van egy illusztrátor is, és hogy mutassak már tőle is valamit, hát ilyen egy belső rajz, de nem véletlen kellett keresni, mert amúgy körülbelül ilyenek az oldalak, tehát körülbelül ennyi az, amit látunk, és ez azért nem látjátok jobban, hogy két tojás akar lenni, tehát nem tudom jobban megmutatni. És akkor magyar szerzőknél maradva, Magyari Andreától az Átjáró Másvárosba, itt Mészei Ilka rajzaival. Ez a történet is kis aranyos lehet, és itt is csak csupán ennyi fülszöveg van. A 9 éves Kázmérhoz hírvívő érkezik egy másik világból. Ő közbenjáró, és segítséget kér. Más városban, ahol lakik, egy ideje ugyanis nem történt semmi. Hogy az milyen? Kázmér és legjobb barátja Kamilla hamarosan meggyőződhet arról, hogy egy ilyen világ akár unalmas és félelmetes is lehet. Vajon rájönnek, honnan ered a baj, és hazajutnak valaha a gyerekek? Úgyhogy ez megint egy olyan történet, ami szerintem aranyos lehet, és akkor, hogy mutassak itt is valamilyen rajzot, hiszen itt is illusztrációt ígérnek nekünk. Itt ez lesz az egyik illusztráció, de hogy lássátok, azért nem mindenhol, minden oldalon nincsen, tehát nem képregényszerű azért a történet, a belső borítója ilyen, mikor kinyitjuk. Ez sem hangzik rosszul, én úgy gondolom, én tényleg szeretem. Aztán Kalas Zsuzsától a Szeretett Tolvajok, ami szintén ilyen, ezt még ki sem nyitottam, nézzétek, gyönyörű szép állapotban kaptam meg, ez 7 pluszosnak van írva, és azt mondja, hogy láttál már repülő motorost, vagy ahogy egy macska eltűnik egy titkos csapó ajtón? Szerencsés vagy, ha nem. A Tömő utcában lakik egy kisfiú, aki látott már repülő motorosokat, és bár kezdetben a szülei csak legyintettek rá, azok egyszer csak mindenütt megjelentek. Persze, nehogy azt hitt, hogy valós alakjukban. Játékfiguráknak átszázták magukat, és az emberek, miközben rajongani kezdtek értük, nem vették észre, hogy épp a legféltettebb kincsüket szolgáltatják ki nekik.
A rejtélyes esetek tanúja mindössze egy giliszta gyerek és egy kis cica, de vajon elegendő-e az ő elszántságok a város megmentéséhez? Ez is jól hangzik, ez ilyen kis nyomozósos, gyerekes, szeretem, szeretem az ilyet. És akkor még mindig a Kolibritől, de úgy látom, hogy ez már egy nagyobb korosztálynak lett megcélozva. És ez egy sorozat harmadik része, amiben belefutottam, de nekem annyira tetszett a borítója, ilyen nagyon kis cuki, kis csokis, és akkor ez a Csajok és Csokik 3. Itt ebbe a sorozatban, ha én jól értettem, itt testvérek vannak, és mindenkinek megvan a maga története. Ez a történet, ez Summerről szól, aki egy balerina, hosszú szőkehajú, kecses mozgású, legnépszerűbb lány az iskolában. Imádja a divatot, de mindig ismeri az ízléseség határait. Vajon a saját határait is tudja, itt ennyi kérdés van feltéve, úgyhogy még nem tudom, milyen lesz. A borító az ilyen, úgyhogy még itt van benne egy kis szösszenet a kötetről, de ezt már nem olvasnám fel. Ez gondolom, ez ilyen kis szokásos, a korosztálynak megfelelő történet van benne. Aztán jött még a Libri kiadótól is kötet nekem. Kezdjük szerintem a legviccesebbel. Sanyi a bagoly, szerelem, szex, gyengétség. Ezt mindenképpen meg kellett vennem, mert Sanyi van rajta, ennek a férjemet Sanyinak hívják, és mondom, jó lesz ugratni, mert hát nem egy hatalmas könyvre gondoljatok, tehát ilyenek vannak benne, de azt írták, hogy nagyon vicces, és van benne ilyen, hogy Sanyi, szeretsz? Meg ilyenek, hogy én ezt el fogom mindenképpen olvasni nagyon közel jövőben, mert nevetni nagyon szeretek, és mondtam az embernek, ezt majd együtt olvassuk el. Hogy szórakozzunk egy kicsit ezen a köteten. Hát nem egy ökör ára volt, de a nevetés az mindig minden megér szinte nekem. Aztán Maya Motein, nem tudom, egy gyönyörű kötet is érkezett hozzám, egy arctalan tolvaj, egy kétségbeesett herceg és egy szabadon engedett sötét hatalom, ami nem más, mint a Nocturna. Én nekem ez a borító nagyon tetszik, ez ilyen csempések a betűk is, bár az általán így már látszik, de vagy nem is csempe ez, hanem ilyen makadámútszerű lenne, ilyen... Nem tudom eldönteni. Én nekem ez inkább ilyen csempék lennének, hogy ilyen járólapszerű. Gyönyörű szép kötet. Amúgy a belső borítója is ilyen, tehát a védő borító alatt is ilyen. Illetve egy hatalmas térkép van benne. Ez is egy sorozatnak, ha én jól értettem, az első része. És itt három szereplőt olvastam el hirtelen. Az egyik az Finn Voy, aki egy tehetséges alakváltó, és tulajdonképpen valamilyen csapdába kerül, vagy kelepcébe, ahol is tulajdonképpen ahhoz, hogy megmaradjon az alakváltó képessége, el kell lopnia valamit valahonnan, Castellán királyi palotájából teljesen pontosan, és Alfer herceg, Castellán trónjának soron következő várományos, azaz Alfi, úgy érzi, nem tud a bátyja örökébe lépni, és valahogy megpróbálja visszahozni a fivérét, és akkor tőle kellene ugye lopni, de a legnagyobb fintora az, hogy Luca kis ilyen gyilkosság áldozata lesz, akit amúgy érdekes, mert nem tudom, hogy kicsoda, mert ugye itt még ebből nem derül ki, de tulajdonképpen az a lényeg, hogy valami ősi mágiát ki fognak engedni, és akkor gondolom, hogy biztos meg kell védeni itt mindent, és itt az van írva, a mágia mindenkié. Már biztos, hogy jó lesz. Én nagyon szeretem a fantasyt és a mágiát, úgyhogy biztos egy jó olvasmány lesz. Meglátjuk, hát reménykedni csak szabad. A következő Neverworld Wake-től az Örök ébredés. Hát ez egy kicsit már más típusú kötet lesz. Itt is belül néztem meg, hogy
Valamikor régen a Darrow Harker gimnáziumban Beatrice Hartley és az öt legjobb barátja voltak népszerűek és irigyeltek. Amikor azonban Jim a kreatív géniusz és Beatrice szerelme tragikus körülmények között életét veszti, egy csapásra minden megváltozik. És akkor nem akarom az egészet felolvasni, de valami olyasmi van, hogy ezek a szereplők, ezek megint összegyűlnek egy helyen, és akkor jön egy idegen, aki azt mondja, hogy hát... Igen, és közli velük a lehetetlent, hogy számukra megakadt az idő, egy szilánkon függ, amelyet csak úgy lehet eltávolítani, ha a korábbi barátok meghozzák életük legnehezebb döntését. És Beatrice-nek az utolsó esélye arra, hogy kiderítse az igazságot, és pont, hogy és életben maradjon. Tehát gondolom, hogy ez nem is egy romantikus, hanem egy ilyen krimis, thrilleres könyv lesz. Aztán, ha már nincs is sok hátra, egész gyorsan haladok. Anne Osby-tól a boldogság forgácsok, szeretetről, reményről és csokoládéról. Nagyon megtetszett a borító, és itt is a maga a helyszín is felkeltette a figyelmemet, itt hiszen Fidzsiről beszélünk, és Norvégia van még olyan szempontból benne, hogy itt nyugdíjas barátnőkről van szó, akik otthon maradtak, Sina, Lisbeth, Maja és Ingridnek érkeznek levelek, mert ők otthon maradtak, viszont volt még egy társuk, Kat, aki viszont elment világot látni, és tulajdonképpen ő meginvitálja magához a többi öreglányt, és hogy ők elhagyják-e Norvégiát, tulajdonképpen Fidzsiért, és elmennek-e, lecserélik-e a fagyasztott készételeket és a jégkaparót a pálmafák susogására és az azurkék tengerre. Hát meglátjuk, én már szerintem ez ilyen kis romantikusasabb történet lesz, még ha nem is feltétlen férfiakkal, hanem magával az öregedéssel és az élet újrakezdéssel is, hogy nem ér véget semmi, hogyha megöregszünk, még attól lehetnek izgalmas pillanataink. A következő, ez pedig nem más, ez egy romantikus történet lesz, ha jól értettem, Mini Dark-tól a Megmondják a csillagok, eznek így néz ki a borítója, és hát itt is van tulajdonképpen egy jóképű pasi, meg egy szerelmes lány, és az egyikük nagyon hisz az asztrológiában, a másik nagyon nem, de az egyikük szerkeszti az újságot, és ugye a másikuk nagyon alapoz tulajdonképpen a horoszkópjára, és minden nap elolvas, és gondolom próbál ez szerint élni az asztrológiai jegye szerint, és hát ugye a másik az megpróbálja úgy alakítani a horoszkópokat, és úgy bele nyúlni az újságban, hogy saját magának jó legyen, és hogy a pasi, gondolom, hogyha a nőről beszélünk, vagy hogyha a nő, akkor a pasiról felfigyeljen rá. És akkor gondolom ez egy ilyen viccesebb, humorosabb történet lesz, és kis romantikával. Nagyon jól hangzik, tök jó vicces jelenetek lehetnek benne, remélem jól írták meg. És akkor az utolsó kötethez érkeztünk, méghozzá Dánia vagy Danya Kukafkához. Ez egy tökéletes tempójú, feszesen megírt thriller. Azt írta Paula Hawkins, akinek a nevénél már akár Suba Csaba videójában is találkozhatatok. Én még azokat a könyveket nem olvastam, úgyhogy arra nem tudok mit mondani. De ez nem más, mint a Lány hóban. A borító nekem nagyon tetszik, ez a szem benne, és egy kicsit elmosódva. Isten igazából azt nem értem, hogy az úgy miért van, de nagyon, nagyon jól néz ki. És tulajdonképpen Lucinda Hayes egy gimnazista lány gyilkosság áldozata lesz. És egy álmos kolorádói kertváros a helyszínünk, de egyszerűen a hatás alatt maradt az a fiú, aki szerette ezt a lányt. Egy másik lány, aki irigyelte ennek a lánynak az életét, illetve jól értettem, egy tanár, mindjárt megnézem, Nem, a nyomozással megbízott tiszt, Cameron Jade és Ress, és a tragédia utóhatásaként ez a három megkerülhetetlen szereplő kénytelen szembenézni a legsötétebb titkaival, hogy megleljék a békét, az igazságot, vagy mindkettőt.
Én a thrillereket is szeretem, úgyhogy megint úgy sikerült vásárolni, itt volt mese, ifjúsági, romantikus, fantasy, thriller, ugye, thriller, krimi, romantika, csak így hirtelen így végignézek, ugye a jelenkornak ezek a háborús történetei, amik inkább ilyen lélektaniak lesznek szerintem, mint tehát nem ismeretterjesztő kötet, ismeretterjesztő kötet nem volt, volt benne egy humorosabb is, úgyhogy meglátjuk. Én nagyon bízom abban, hogy jó kötetekre leltem, árban nagyon jól jártam, úgyhogy remélem a történetekben is jól fogok járni. A Kolibri kiadós ifjúságiak azok nagyon... Tehát, de nem tudok olyat mondani, ami nem nyerte el a tetszésemet. Egyedül, amivel fenntartással vagyok, ugye az a verses kötet, de nem az író vagy a költő miatt, hanem úgy egyáltalán a verses kötet miatt, hiszen még nem olvastam olyan hú de sokat. És a többit meg nagyon-nagyon szeretném, hogy nagyon jó történetek legyenek, mert nagyon gyorsan kellett válogassak, de azért igyekeztem gyorsan a fülszöveget átpörgetni, meg a Moira ránézni csak a címkékre, mert másra nem volt időm, és én szerintem, na hát én remélem, hogy jó köteteket sikerült beszerezni, és lassan-lassan jó lenne már olvasni is, de hát már megszokhattátok nálam, hogy ennek ideje majd mindennek eljön és elkövetkezik, úgyhogy ahogy fogom tudni őket olvasni, úgyis fogom hozni nektek. Én remélem, hogy tetszett a videó, bár ez egy bukó videó volt, hát ha nektek is felcsillant a szemetek pár kötetre, esetleg valamelyik megtetszett, mert én úgy gondolom, hogy ez most minden korosztálynak szólhatott, úgyhogy bárki mazsolázhat belőle. Fiatal, öreg, a romantika kedvelője, a fantasy kedvelője, az ifjúsági kedvelője, és a többi. De érdemes amúgy mindig kilépni egy kicsit a komfortzónánkból, hiszen mindenhol találhatunk olyan kötetekre, amik kedvencek is lehetnek, akár hiába nem a mi zsánerünkben olvassuk őket. Én remélem tetszett a videó. Fogok majd még jönni, ezt olvastam a videóval a héten vagy jövő hét elején. Én igyekszem minél hamarabb jönni. Már megvan az, hogy egy, kettő, három, négy, öt kötetet olvastam, egy van még olvasás alatt. Az is nagyon vegyes bazár lesz, de most ugye itt a 4 napos hétvége, aminél olyan sok időm nem lesz olvasni, de azért igyekezni fogok. Jelentkeztem egy olvasási maratonra, a Mojon van fent, akinek van kedve, nyugodtan csatlakozhat. Mindenki annyit vállal be, amennyit szeretne, de mégiscsak egy vállalás, és az ember azért szereti betartani azt, amit vállal, és akkor láthatjátok, hogy ki miket vállalt be. Lehet könyveket bevállalni, darabszámot bevállalni, oldalszámot bevállalni, hogy ki mire, milyen tervekkel áll neki. Úgyhogy ezt nagyon tudom nektek is ajánlani. Én nagyon kis szerényen jelentkeztem, mert még első ilyen nem könyvekkel nem ismertem, én oldalszámmal jelentkeztem, úgyhogy szeretném teljesíteni. Erre tudok buzdítani mindenkit, hogy annyit olvasson, amennyi jól esik, és ha minden jól megy, akkor jó könyveket is sikerüljön olvasni. Nem feltétel itt semmi, láttam olyat, aki egy darab könyvvel jött, mert nagyon jól tudta, hogy csak annyi ideje lesz valószínűleg olvasni. Tehát itt nem arról van szó az olvasási maratonnál sem, hogy tényleg reggeltől estig olvassál, és olvassál 8000 könyvet, vagy 60 000 oldalt, hanem amennyi jól esik, de vállalj be valamit, és olvass ez alatt az idő alatt egy kicsit legalább. Hú, hát elköszönök most már tényleg, vigyázzatok magatokra, szeretlek benneteket, sziasztok!